A Nufarm új termékének, a JAWS-nak a hatékonysága Kristófot is különösen érdekli. Sziasztok! Szia Kristóf! Szia Kristóf! Hello! Szép egészségesnek tűnik az állomány. Milyen készítményeket alkalmaztunk itt? Itt a kísérletben 3 időpontban használtunk gombolőszert. A teljes kísérletet kapott egy olyan 2-300 csomós állapotban egy Mystic 250 és kezelést, ezt 1 literes dózissal használtuk hektáronként. Ugye ez egy tebukonazolható gombolőszer. Az utolsó kezelés, a kalászvédelem szintén egységes volt a kísérletben. Ott a JAWS Aureus kombinációt használtuk, a JAWS 250 LC 0,6 literes hektáronként dózissal, az Aureus 1 literes dózisban alkalmaztuk. A különbség a kezelések között a második védekezésben volt az ászlóslevél védelmében. Itt alkalmaztuk a JAWS Taser kombinációt, alkalmaztuk a Verdigris Pro készítményt is. Itt, ahol vagyunk, ez a JAWS Taser kombináció, ezt kapta az ászlóslevél védelmével, ez a kalászhányás idején kezdetére volt időzítve a kezelésünk. Itt látjátok, szép egészséges állomány, a JAWS-ot 0,6 literes dózissal alkalmaztuk hektáronként, míg a Tasert 0,8 literes dózissal tettük bele a kombinációba, és az alsó levélszintű egész az ászlóslevélig nagyon szép egészséges állományt láttok benne. Tényleg egészséges. A JAWS-nak ugye az engedély okirata szerint 0,6-0,8 liter per hektár a dózisa. Miért a 0,6 literes dózissal mentettek ebben a kísérletben? Kombinációval alkalmazva az a hatalmi mennyiség, ami ebben a dúsban benne van, ez bőven elegendő. Ugye a JAWS-ról azt érdemes tudni, hogy amidaktív formuláció. Ennek köszönhetően ez a készítmény nagyon jól oldódik, nem ülepszik le, jobban tapad a növénynek a levelén, és a hatékonyság is javul. Több mint 800 európai kísérlet van mögöttünk őszi búzában, őszában, különböző kalászosokban, és ezek az eredmények azt bizonyítják, hogy kombinációban alkalmazva ezzel a dózissal is biztonságosan tudunk védekezni. Just, Laci! Just! A JAWS-t angol-francia kifejezés, és a jelentése lovag vagy lovagi torna. Bárhogy ejtjük, épp olyan hatékony. Miért a JAWS Aureus kombinációt választottuk kalászvédelemhez? Virágzás idején volt néhány csapadékos nap itt a térségben, és hát hogy ilyenkor a legveszélyesebb kórokozók a különböző fuzáriumfajok, amelyek képesek ilyenkor a búzát fertőzni, és igazából nem is magával a fuzárium fertőzéssel van a probléma, hanem a gombák által termelt toxinokkal, és tulajdonképpen ennek a toxinterjedésnek a csökkentését tudjuk elérni egy hatékony kombinációval. Ugye mint a tebukonazol, mint pedig a proteokonazol ismert arról, hogy jó hatékonysággal bírnak a fuzárium ellen, tehát gyakorlatilag azt ezt a kombinációt, hogy a JAWS Aureus, egy proteokonazol és egy tebukonazol kombinációt, hogy minél hatékonyabban tudjuk kihasználni ezt a tudását a két készítménynek, hogy minél alacsonyabb szintet tudjuk csökkenteni a toxintermelődést. Emellett ugye másik további előny, hogy azért, ha látjátok, még mindig nagyon sok zöld levele van a búzának, tehát gyakorlatilag még egy pusztonvédelmet még ilyenkor adunk a növénynek, hiszen ezek még mindig ugye élnek, asszimilálnak, tehát egy picit ugye hosszabb ideig el tudjuk nyújtani a védett időszakát a lombozatnak.